Sziasztok, Dávid vagyok a Doktárs csatornától. A mai napon bemutatom nektek a Microtech-től az Amphibiant, a Remlockkal szerelt változatot, amelyik apokaliptikus kivitelben kijött hozzám, és alumínium markolat paneles. Nézzük ezt a gyönyörűséget. Hagyományos Microtech dobozban érkezik, amiben a szokásos dokumentációt találhatjuk a kés karbantartására vonatkozóan, illetve a szokásos matricát, hogy ellenőrizték az élességét a késnek. És íme, nézzük ezt a gyönyörűséget, ő lenne az a Microtech Amphibian, és az Amphibian gyakorlatilag a legújabb modellje a Remlockos szériának. Mint látjátok, ez egy hatalmas kés, kézbe veszem, és elképesztően nagy méretű. A 4 ujjas fogás mellett, de simán beférne akár egy plusz ujj, tehát egy hatalmas tenyérre rendelkező embernek is kényelmes lehet. Nekem elles tenyerem van, és látjátok, itt még plusz egy ujjnyi méret ráfér, anélkül, hogy a choke-up, tehát az első pozíciót használnánk. A kés egy recurved, tehát ez a visszahajló pengeformát használja, ami eléggé megosztó. Én úgy tudom, hogy többen szeretik, kevesebben szeretik ezt a pengeformát, mint ahányan nem, ugyanis ez a pengeforma bonyolítja az élezést, tehát nehezebbé teszi, viszont nagyon jól néz ki, tehát mint design nem szerintem egy alapvetően szép pengeforma. A kivitele az egy Stonewall kivitel, 2 tónusú, tehát az apokaliptik finish, ez azt jelenti, ugye, hogy kicsit ez a worn, tehát ez a hordott viselt használatot akarja tükrözni, mint hogyha egy zombi apokalipszis után lennénk. Ez a kés, ez egy picit ezt a dizájnt hordozza. Viszont nagyon mutatós az, hogy a logó, a Microtech logó, az, ahogy forgatjuk a fény felé, szinte világít. Itt próbálom nektek úgy mutatni, hogy látszódjon. Igen, itt jól látszódott, hogy így. Igen. Kivilágít ebből a szürkébb részből. Alapvetően itt egy ilyen lapos leélezés van a kés közepéig, itt fönt van egy hamis fokél, ugye, ami még így is relatív széles. Ez egy 4 mm-es pengét, 3,84 mm, több adatot találtam a neten a penge vastagságára vonatkozóan. Fogadjuk el mondjuk a 4 mm-t, nincs jelentősége alapvetően a különbségnek. A kés nagyon jól áll kézben, mert itt látjátok itt a jimpinget, tehát ezt a recézetet, ami a pengén is, meg ugye a markolaton is van, és ez egy nagyon jó fogást biztosít. Hasonló ez a megoldás, mint a Benchmade Adamasnál, hogy magára a markolatra is rávezetik ezt a recézetet, és elképesztően jó fogást biztosít. Alul pedig itt van ez a recézet, illetve hátul van szintén a recézetet, egy ilyen hátsó fogást is jól tudunk vele kivitelezni, tehát ha hátul fogunk, akkor egy nagyobb ütési kapacitást nyerünk a késbe, tehát akár egy ütőkésként is lehet használni, bár kötve hiszem, hogy ezzel sokan bushcraft feladatokat végeznének, de mégis akár elvégezhető lenne. A kés a Remlockkal szerelt változat, tehát ez a manuális Remlock megoldása a Microtechnek, amit én nagyon kedvelek, mert elképesztően masszív, ahogy látjátok, és ez tényleg egy nagyon masszív nyitási mechanika, ami elképesztően precízen jár. Tehát a kés pengéjének a súlya lehetővé teszi, hogyha egy mozdulattal becsukódik a saját súlyától a kés, és ezáltal egy ilyen fidget faktort, egy játékos élményt biztosít. A kés méretéhez mutatok összehasonlítási partnereket. Itt van egy Paramilitary 2-es, PM2, illetve egy Native 5. Igen, tehát ez még a para méreténél is jóval nagyobb. Továbbá lássunk egy
Benchmade Bugoutot. Hasonlítsuk össze a vastagságot. Ugye itt látjátok, azért hasonló a vastagsága, mint a Paramilitary 2-esnek, picit vastagabb. A markolat pedig, hogyha becsuktuk, akkor látjuk, hogy vastagságára is meghaladja a Paramilitary 2-est. Hosszra mindenképpen, szélességében nagyon hasonló a kettő. Tehát a zsebben elfoglalt hely a szélesség miatt az közel hasonló. Itt látszik, hogy nagyjából hasonló méretű lesz a zsebben elfoglalt helye. Picit meghaladja a Para 2-t. Na, nézzük tovább. A markolat panel alumínium. Nagyon-nagyon jó a fogása. Ez a... nem is az, hogy szácsiszol, de hasonlóan ugye paralel párhuzamos vonalak alkotják ugye a textúrát, és ez a textúra elképesztően jó fogást biztosít. Az alumínium az tud csúszós lenni, de ez nem fog csúszni a kezünkben, ez nagyon-nagyon jól tapad. Sokkal jobb, mint a G10-es változat, ami szintén járt a kezemben, tehát ez a jobbik változata, és egy árban van. Az árához még annyit, hogy olyan $300 indul a alumínium és G10-es változat, tehát az USA-ban már a körüli $300 körüli áron megvásárolható, ami jóval alacsonyabb, mint az automata változatok, tehát árai, tehát én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó húzás a Microtech-től, hogy relatív elérhetőbb áron kínálja ezeket a modelleket. Igen, tehát markolat, panel, nagyon jó a texturáltsága, és jó az ergonómiája, ugyanis látjátok, itt van ez a bevágás, itt jobban rá tudunk fogni, illetve mivel van neki egy ilyen kicsit olyan slim formája van, tehát ilyen levékonyított formája, ezért tényleg amellett, hogy rendkívül jól mutat, nagyon jól áll a kézben. Mégis mekkora ez a kés? Tehát így teljes hosszában kinyitva ez 235 mm, ebből a penge hossz ez 98 mm. A vastagságra mondtam, hogy 4 mm körüli a penge vastagság, és a súly pedig olyan 170 g környékén van, 167-170 g, a G10-es a 167 g, ez egy icipicivel nehezebb, egy pár grammal mindösszesen. Jó. A hátsó backspacer, mit látjátok, ez titán, ugyanúgy titán a zsebklip is, ugye titán a hardware elemek legnagyobb része, egyedül a belső liner az, ami acélból készült, ahogy általában szokták is a késvilágban. Aztán hallottátok azt, hogy mennyire jó a késnek az akusztikája, részben az alumínium panel, részben pedig ugye a ramloknak a sajátossága. Tehát hallgassátok! Hát ez a kombináció ezzel a markolatpanellal, ez tudja, elképesztően jó. A kattanása, a működési mechanizmusa, szóval le a kalappal. A kivitel az első osztályú minden szempontból. Az egyik kedvenc részletem a késen, az a nyitópöcök. Ez a nyitópöcök hasonlóan a ramloknak a gombjához. Egy picit a hegymászásból hoz életérzést át a késre, ugyanis olyan, mintha egy pici hegyet látnánk, ahol a szintvonalak, ahogy a térképen szoktuk látni, a szintvonalak mutatják ugye a domborzati emelkedést, és hasonló egy picit ugye ennek az X-nek a két oldalt, ugye ez a lefutása. Tehát szerintem ez mókás, jól néz ki, és minden mellett, hogy jól néz ki, nagyon-nagyon jó textúrát biztosít ahhoz, hogy az ujjunkat ide helyezve egy egyszerű kis mozdulattal tudjuk nyitni a kést. Tehát nem csak, hogy jól néz ki, hanem nagyon praktikus is, szóval le a kalappal. Ez tök jó technikai mérnöki megoldás szerintem a dizájnnal párosítva. Nagyon tetszett még az, hogy a csavarok azok alapvetően jól használható méretűek, ez egy Torx 20-asok, a tőcsavarnak a méretbefoglalása, és ugye a többi csavar pedig ugye T8-as, egy kivétellel, a nyitópöcök T6-os, és a nyitópöcök, mint látjátok, leszerelhető, és ha leszereljük a nyitópöcköt, akkor alapvetően plusz egy lehetőséget nyerünk a kés nyitásánál, vagy legalábbis megváltozik a késnek egy picit az alaptulajdonsága. Jó.
Aztán nézzük. A zsebklip ugye sajnos nem deep carry, hanem ez a hagyományos zsebklip. Ez a hagyományos zsebklip pedig áthelyezhető, tehát két oldalú, és raktak ide egy ilyen filler tevet, egy ilyen gyakorlatilag kitöltő kis fémdarabot, ami egy elegánsabb megoldás. Minden esetre továbbra sem oldották meg azt, hogy ez egy süllyesztett csavar legyen, ami szerintem sokkal elegánsabb lenne, mint az, hogy itt kiáll a csavar feje a síkból. Illetve az is furcsa, hogy ha már a zsebklipet berakták, akkor egyszerűen miért nem tudták ezt deep carry-ben megoldani, hát simán ezt fejelbe ide rakni, kivágni rajta egy kis részt, ahogy rengetegen megcsinálják, és akkor ez egy használható klip lenne, az biztos, hogy picit kevésbé lenne erős, mint jelen formájában, pont a kivágás miatt, de véleményem szerint tetszetősebb lenne. Jó, itt találhatunk egy furratot, ami a parakord számára lett kialakítva, illetve ugye, ami még egy érdekessége, hogy ez a hátsó backspacer távtartónak van egy középső kivágása, ami dizájnelem egyrészt, másrésztről meg ugye könnyebben tisztíthatóvá teszi a kést, könnyebben szárad, ha bemegy nedvesség. Nem beszéltünk még az acélról. Az acél az a hagyományos Böhler M390 MK, amit a Microtech részére gyártottak, és ez az acél ez alapvetően jól teljesít, tehát ez egy jó acél. Mondják azt, hogy egy picivel alacsonyabbra van hőkezelve, de én úgy gondolom, hogy alapvetően teszi a dolgát, különben a Microtech, aki ennyire figyel a minőségre, változtatott volna az eljáráson, tehát biztos vagyok benne, hogy ezzel alapvetően nincs probléma. Jó, az élek gyönyörűen lekerekítettek, a markolatpanelen és a kés egyéb részein nincsenek rajta hotspotok, tehát olyan területek, amik bántanak a kezünket, rendkívül jól kézre áll, nagyon jó az ergonómiája, brutál nagy kés, tehát ezért ez egy kimondottan nagyméretű kés, de aki szereti a nagyméretű késeket, annak szerintem egy elképesztően jó választás. Sajnos az USA-ból tudjuk ezt megrendelni, és ennek megvannak a mindenféle velejárói, amikkel számolnunk kell, ugye a költségnövekedés, stb. De alapvetően én úgy gondolom, hogy ez is egy olyan kés, amit, hogyha az ember vigyáz rá, akkor akár egy életen át jó társ lehet, mert nagyon-nagyon-nagyon jó minőségű a kivitele. A markolatpanelen látjátok, itt vannak kivágások is, ugye, tehát könnyítések, amit általában a súly redukálás miatt szoktak elvégezni, és alapvetően ez a 167 g, amit mondtam nektek, vagy 170 g körüli súly, ez alapvetően nem érződik nehéznek a kézben, mert akkora nagy ez a kés, és a zsebünket se húzza le, tehát ez még szerintem még ilyen határeset, hogy ez még nem minősül túl nehéznek ez a kés. Jó. Összegezném nektek, hogy mik a pozitívumok és a negatívumok. Jó, pozitívum számomra egyrészt az ára, hogy az automata Microtechhez képest ez egy sokkal elérhetőbb árkategória, elképesztően minőségérzet, tehát nagyon-nagyon jó minőség. A ramlok nekem nagyon tetszik, tehát jó minőségű, stabil, elpusztíthatatlanságot tükröző nyitási mechanika. Ugyanúgy a backspacer játékossága és mégis stabilitása az, ami nagyon tetszik benne. A nyitópöcök az játékos és mégis dizájnos, nekem tetszik. És a design szerintem szintén nagyon jó lett. Szép ez a kés, vagány. A markolatpanel texturáltsága egyrészt az, hogy ergonomiailag jó ez a lekerekített és kicsit kontúrozott markolatpanel, tehát nagyon jó lett a markolatpanel is. Egy-két negatívum. A tengeforma megosztó, picit nehezebb élezni, tehát ezzel számolni kell. Látjátok, itt is vékonyabb, itt picit szélesebbre van élezve, ez a gyári él, tehát ezzel számolni kell, hogy az élezés az egy picit nagyobb kihívás lesz, viszont azért az M390-et nem nehéz élezni. Nekem nem tetszik, hogy ez nem deep carry, tehát jobban tetszene, a deep carry lenne, a zsebklip is,
illetve az, hogy nem süllyesztettek a csavarok, ami még itt nem is annyira zavaró, de a túloldalon kiáll ugye a Flirtemnél. Itt nagyon kiáll a síkból, tehát ez lehetne, jobban néznek ki a süllyesztetlen véleményem szerint. Igazából nem tudok más negatívumot felhozni, mert ez egy elképesztően jó csomag, ami a kezemben van, ez egy nagyon jó kés, és hát igen, ez az a csúcs kategória, látszik, érződik, szóval gratulálok Microtechhez, nagyon jó lett. Köszönöm, hogyha tetszett a videó, kérlek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, minden jót, sziasztok!